Sziasztok, én Open vagyok, és szeretnék egy Minecraft videós lenni, méghozzá a ti segítségetekkel. Méghozzá úgy, hogyha feliratkozok a csatornámra, akkor ugye bíztattok, és hogyha megvan a 25 vagy 20 feliratkozó, akkor egyből el fogom kezdeni a legelső videómat, és onnantól már lájkolhatjátok, hogyha szeretnétek, tehát hogyha még szeretnétek, hogy legyen még Minecraft videós, akkor ugye egyértelműen írjátok majd meg kommentbe, hogy milyen a stílusérzéketek, és ahhoz fogok én igazodni, és tehát ahhoz fogok igazodni, és olyan videókat fogok készíteni, hogyha már ilyen nagyon nézetbe leszek, ilyen 1000-2000 feliratkozó, akkor talán kezdek egy hardcore részt, amit kitolok 20 részig, 10 percesek lesznek, nem biztos, mindegy, tehát lesz hardcore, lesz kreatív event nem lesz tuti, na mindegy, tehát hogyha megvan a 25 feliratkozó, akkor rögtön elkezdem az első videómat, és tehát elkezdem az első videómat, és hát egyelőre, hogyha ezt látjátok, ezt a videót, akkor kérem szépen, hogy támogassátok Opent, azaz engem, tehát támogassatok, hogy elkezdhessem a Minecraft videózást. Tehát köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a kis bejelenteni valót. Hogyha tényleg azt szeretnétek, hogy legyen még egy Minecraft videós, akkor tényleg kérlek szépen titeket, hogy iratkozzatok fel, és kommentbe írjátok le, hogy milyen a stílusérzéketek, hogy miket csináljak, milyen videókat, és az szerint fogok igazodni. Na, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok!